Sziasztok, srácok! A mai videóban kotlót fogunk ültetni. Nemrég volt egy kettős videó, itt vannak a tojások, azután megvan még. Még nem kellett forgassok, már első 3 nap nem kell forgatni. Itt vannak a tyúktojások, amit az elmúlt 2 napot szedtem össze, ezeket most be fogjuk rakni. De nem ez a lényeg, hanem vannak magyar alapári tojásaink, amik nagyon jó minőségek, már nagyon jó minőségi tyúkok kellnek, vagy csiékek kellnek ki belőle, amik kicsivel többet tojnak, és na egyébként nem biztos, hogy csak jól néznek ki, és igen, ezek Tatám tojásai, és Tatámnak a kotlója, amit elhoztunk. Itt van. Igen, ezek kotló egyébként. Ez nem fog mozdulni, mert kotló. Úgyhogy most meg kell csinálni neki a helyet. Igen, úgyhogy megyek ki, meg is már el fogjuk tenni most amúgy, amikor felvettük a videót, kb. 10 óra van, mert most értünk haza a nagyszüleimtől, na gyere menjünk. Ma még azért a tojásaimat összeszedem, amik vannak, azokat is leütetem, de azokat a 2 géppel fogom ütetni. És akkor már tudom, hogy a melyiket hol keltek. Megyek összegyűjtöm a tojásokat amúgy, amik ma gyűjtek össze, mert ma még nem jártam ott. Csak reggel jártam az állatoknál. Megyek összegyűjtöm a tojásokat, amik ma gyűjtek össze. Az egy kacsatojás, az mindegy. Mert hogy nem voltam itten. Mert a nagyszüleimnél voltam. Igen, azok ott most ki fogom szedni. Ott vannak a tojások, látjátok, most Dávid viszi el. Viszi, meg nézi. Nézzük, hogy hol vannak. Ott a pává. Állatok. Látok, máma csak 3 tojás lesz, úgyhogy ez van. Ott vannak a libák is. Azoknak is vannak tojásaik. Aki nem látta, az úgy néznek ki a kotlónk. Ilyen szép tollai vannak. Ilyen közelről, ez ilyen közelről van. Na ide tesszük be a kotlót, úgyhogy tettünk ide szénát, így most már jó lesz. Hozzuk a kotlót és a tojásokat, meg a ételcsabitet. Danti, te vidd a kotlót, én viszem a tojásokat, gyere menjünk. Gyere. Na itt van, ennyit rakhatunk, mert ha 20-nál többet rakunk, akkor már nem fogod tudni rendesen leülni, és nem fogod tudni kikölteni. Úgyhogy ennyit rakunk alája, és ez meg amennyi fél mehet a keltetőbe. És az, amit megesszük. És itt van a tyúkos, hogy most rakjuk már a kotlót, gyere. Tehát ki. Teszed ki. Akartam kiszedni, nem minek szedjem ki. Hagyjuk Dávidra ezt a szép élményt. Betettem oda. Látjátok? Úgy. Beraktam a kotlót, ott nézd, itt van étele, vize. Jól fog itt lenni, betettem. Jó van ottan. Bezárom és megyünk a kettőt, hogy rakjuk be a többit. Itt egy nyúlketetbe fog lenni, és itt fog kotolni. Aztán amikor már kikölt, kirakjuk. Na, a ketetőgépben továbbra elsősorban a mi tojásainkból fogunk rakni. Egy ceruzába fogjuk megfesteni őket. Amúgy nagyon fontos, hogy ceruza legyen, mert másképpen hát átszedni fog a tojás meg, szóval igen. Na, itt vannak a tojások, meg vannak rajzolva. Egyik oldalra egy X, másik oldalra egy zéros. Ez amúgy azért fontos, hogy ceruzával legyen és ne pixel mondom, mert ha pixel van, akkor az át a tojásnak. Na rakjam itt be őket. Láttuk, amennyi féjet beraktam, meg vannak ezek is jelölve, és a naptárba is átírtam, hogy mikor kellnek a tyúkok. Itt vannak előve, másodikán kellnének, 22-én, úgyhogy be vannak oda jelölve. Itt van a szépen néz ki. Visszajöttem reggel, és már kotol a kotló, tehát ott van. Itt van. Tegnap este még baj volt, hogy nem akarsz kotolni, de most már kotol. Ül rajtuk, úgyhogy jó. Jól vegettük a dolgot, úgyhogy bezárom és kotoljon tovább 3 hétig. Másnap délben egy kicsit jobban telipakoltam a keltetőgépet amúgy, és holnap már kell is forgatnom a libákat, csaliliputikat. Igen, szerintem van egy 15 darab benne itt is, a kotló alatt van, vagy jó 20 darab, szóval
van elég. De addig is, sziasztok! Ja, és ha több ilyen kettős videót szeretnek látni, még akkor iratkozzatok fel, mert lassan kellnek a vatkacsa alatt, azokat is le fogom videózni, és a nem akacsa alatt is, hogy lesznek. Na de addig is sziasztok!